Sziasztok, itt vagyunk, és miért mondom mindig, hogy hello, bocsánat, ez a második rész, és neki nem mondom, hogy hello. Sziasztok, itt vagyunk, de miért kell mindig mondani, hogy hello, nem valamit csináltam, csak álltam itt, még most fejeztem be az első részt. Aki nézte, aki nem nézte, ki rögtön nézi a másodikat, az tudom, itt egy harcok világá mennek. Igen, potyogok le mindig, de most megpróbáljuk azt a előmajostam. Elászok. Olyan kerten, ahol röggel van, de meg nincs röggel. De röggel van. Kérdezd én igen minden percben. Nem voltatok itt, hogy az első részben is belementünk ugyan erdbe, és akkor ugyan így, és még nem fajintok minket ki. Uram, meg fogja látni, mit nézzük. Akkor félszünk. Itt van itt. Lássátok? Ez az újdonság. Ilyen újak vagytok. Van az a kerék a közepén. Azon kell jumpoljatok. Ilyen kis csíkok vannak, meg az a kék a kaja, a piros a... Mi ez? Zönni? De ez meg mi? Ez egy duci madár, vagy mi az a fene? Csak nem szeretem volna mutatni, alig vagyunk a szerverről. Szeretnék egy puskát! Ebben van puska, nagy puska is, kis puska is. Az encsis aranyal már nem is tudtam, hogy úgy néz ki, egy olyan kis zöld, még egy kis sárga, mint egy lepény. És menjél már fel. A víz, ugyan olyan, mondhatni, hogy hol bírok szuszogni, olyan minden. Olyan kivéve ott a kerék az egy X szokott lenni, de mostan egy kerék van és egy pont, és nem értem minek van értelme. Fulladok. És repülj! Vele akarok küzdeni. Van egy olyan éles balta, nem tudom, hogy mi az. Azt hiszem, hogy ez itt csak úgy egy bolta. Látjátok? Éles balta van a kezében. Azt mondja, hogy ti akarod, vagy? Aki tudja, az írja meg kommentbe. Mert én ezt a vicc vagy nem vicc, de leestem. Ez neked nagyon durva. Voltam, lássátok, hogy rázkódik az életünk. Ez nem életük, nem szépen nézzük. Sziasztok! Bár lennének az ölő szerveren is egy ilyen gényen játékosok. Én felszállok egy a szetre, azt akkor ölném őket. És szövivel nézzük. Aha, azért is fussál, nehogy valaki megvág. Itt vannak! Erről beszéltem. Ők. Ez leszött egy egész életet. Bemerülés.
hányszor látj? Elkaptam! Ezt mondtam nektek! Figyúzatok! Kaptam egy puskát is! Mi volt ennél? Ezek azok a golyók. Ezt mire használ a fegyver, aki tudja? Aki tudja, az írja meg kommentbe. Hogy kell ezt a puskát használni. A baltát tudom, ütsz egyet több. Te vagy a zöld. Nem akarsz barátom venni. Rohadj meg! Miért történt meg? Nem akart, na most gyere csuvakét. Akart lenni a barátom, akkor én is nem leszek a barátja. A rossznak. A jónak, igen, rossznak nem. A te rossz! Elvitt a baltám. Verék. Benne. Enderman. Segítsetek! Mondjon meg az Enderman! Hogy nincs? Mi a? Szar van itt. Enter. Benne van. Hova megyek? Ja, oda megyek. Tessék nektek, hülyék! Sziasztok! Nagyon durva volt. Meg azt hittem, hogy lehúztak, tényleg lehúztak, ez a baltájuk. Segíts, kislány! Azt elhúz. Segíts, kérlek, segíts. Te vagy a szettes. Miért kell utána mindig a lányokat? Mindegy. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!